Zrínyis diákok, Zrínyis tanárok, pedagógusok, kedves vendégeink! Mindenkit nagyon sok szeretettel köszöntök az IGZUK Pódium 2018. évi előadásán. Egy olyan témáról lesz szó, ami mindenkit érint, hiszen a szerelem mindenki számára fontos dolog, úgy gondolom. Mindenki volt már, vagy az, vagy lesz szerelmes, úgy gondolom. Legalább egyszer mindenki átélte ezt az érzést. Én is. És hát elmondhatom nektek, hogy legújabban a legizgalmasabb érzés az volt, amikor a lányok szerelmét kellett átélni. Nem kívánom senkinek. Ez is szerelem mindenkinek. Aki legjobban ismerte a szerelmet, az egy olyan szerző volt, akit úgy hívtak, hogy William Shakespeare, és természetesen az a darab, amit látni fogunk, Shakespeare darabjaiból egy válogatás lesz. Engedjétek meg, hogy felolvassam nektek, hogy kik a szereplők és milyen szerepben játszanak. Júlia Ladács Fanni, Rómeó Pejvás Gergő, Dajka Samuka Patricia, Beatrice Takács Réka, Benedek Tóth György, Hermia Pálóci Roberta, Helena Tóth Laura, Adriana Béres Nikolett, Antifólus Kander Levente, Luciana Nagy Dorottya, Héro Sipos Dorina, a darabot pedig rendezte, Varga Ildikó tanárnő, ezúttal szeretném tanárnőnek megköszönni a munkáját. Megköszönjük Gönci Ágnes tanárnőnek a segítséget, a darabot. Nincs más dolgom, mint hogy megnyissam az előadást. Stílusosan a Rómeus Júlia prológusával. Nézők, kérünk, hibákra most ne nézz, így lesz az is, mint csonka még egész. Jó szórakozás! Thank you.
jöhet, kisasszony! Szerinted erre van idő? Ennyire rájött? Thank you.
Ha én szentséges oltárt meggyarázok hitványújjaimmal, bűnömért ezeknek. De én majkam. Ez a piruló zarándok letörli csókkarút nyomát kezemnek. Kegyes zarándok! Ujjaid ne sértsd meg! Simításuk csak buzgóság adója. Ha a lábból ujjak szent kezéhez érnek, hívek forulnak össze egy izgultókra. Miért tudják a ujjaim kövesse? Szent ajkaktól megtisztul vétkes ajkam. De ajkamon van akkor most a vétke. Oh, ajkam édes vétke. Ott ne hagyom. Add vissza át. A csókot látom érted. Kisasszonykám! Anyám azt, hogy hívom! Az ő anya az úrnő itt a házban. A legderekabb, legbölcsebb nagyasszony. Én dekáltam a lányát. Mondhatom, hogy aki ezt a lányt megkapja egyszer, az nagy szerencse éri. Kaplet. Kaplet. Elősígra kellett. Az Róna. Én is mondtam. Nagy elősítek egyébként. Nem sarja gyűlöletnek. Korán láttam meg, későn ismerem meg. Hová ragadtál szörnyetek szeremben, halálos ellenségemhez szeretnem? Hogy menjek el, ha a szívem itt marad? Lesz, ami lesz. Maradok. Ha nem teszed, csak esküdj kedvesem, és majd én nem leszek kapulát tovább. Hallgassak még, vagy feleljek neki. Csak neved ellenségem nem magad, s te önmagad vagy, és nem mondható. Mi mondható? Se kéz, se láb, se kar, se arc, se testú, válasz más neved, de mi a név, mit Rózsának hívunk, bárhogy nevezzük, épp vagy illatos. Ha Rómeót nem hívják Rómeónak, szakasztott oly tökéletes marad akármi néven. Dobd el hát neved és egy élettelen szóért cserébe tiéd az életem. Szabadnak állj! Mondj szeretődnek és újra megkeresztelsz. Nem lesz a nevem többé Rómeó. Ki vagy te, ki az éjfátlen keresztül kilestek titkomat? Egy pusztal érvek nem mondhatja néked, ki vagyok. Én megbűvöltem tulajdon nevemmel, mert én ellenséged, drága szent. Ha írva volna, oszlányokra tépném. Még száz szavat se nyert el, fiam, s nyelvel zenéje már is ismerős. Nem Rómeó vagy is? Nem mondta hú? Eddig sem. Történet tetszik neked. De ki vezérel balkonunk alá? Szerelmem hajtott szüntelen feléd. Ő volt a látnok. Én csak puszta szem. Az éjjel arca eltakarja arcom, már két személyet írja festeni azért, amit kihallgattál ma este. Tudom, tudom, tagadni illenék minden kiejtett szót, de félreillem. Szeretsz-e mondd? A boldogságos oldal. De a holdra nem mondj esküt, az körbejárva változik havonta. Oly változó lesz, majd szeret. Hát, mire mondjak esküt? Semmire. Vagy jól van. Esküdj délcetten magadra, a bálványimádó szívem istenére, sízek neked. A szívem hűszerem... Ne!
Mégsem esküd. Kedves vagy nekem, de ez az Élifrid nem volna kedves. Oly elhamarkodott, oly hirtelen, mint egy villám, mely mit elcikáz felettünk, mikor a szólalánk. Jó éjszakát! Ha tisztességes szándékkel szívedben és házastársodról kívánsz, üzen meg az, akit holnap elküldök te hozzád, hol és mikor legyen az esküvőnk. Én mindenemet lábadhoz terítem, és követlek az egész világon át. De hogyha másra gondolsz, akkor nagyon kérlek. Akkor van kérlek. Ne baj, most bántottam már. Isten enged. És komor van. Más kedves én a lány tekintet. Hát nem Adriána, nem helyed vagyok. Nem éppen a szükségében is, hogy füledben a szó nem úgy hívhat, hogy kezdet kézre nem hát boldogat, hogy éjjednek nem hittiket falacsom, hogyha én szólok, én nézek rád. Én hittelek, én osztom ételet. Hozzám szól szépen. Bár teljes észre minden szót nem érek. Eszem kevés, hogy szót is megérjük. Veled is szóborom. Feltölt a föld, veled. Testvérem, mert nem bántál máskor így. Lehet-e, hogy egészen elfelejtett félni tiszted Antiphorus, és így már savjadásában kiég savjú szerel. Most épült érzelmes már tüledék. A testvéremet pénzért vette, de hát pénzért légy hozzá kedves. Tettes, beszélj szebben, nézz szerintemben. Védkedre add az elég köntösét, légy szíve jó, ha romlott is szíve. Járjon úgy védkedre, hogy az égi szembe. Légy lopva hűtlenül, ne tudja meg azt tettével, légy a tolba sem enceg. Szépséges, ha én vagyok én, szavamra kozogó testvéred nem asszonyok. Ágyához engem eskü nem parancsol. Inkább hozzád tartozom. Énekelj magad, és követlek én. Aranyhajat húzzuk az ügyvizem, és én ráfekszem. Hajad lesz az ágyom, és fenséges hitemben ezt képzelem. Így hal meg boldogabb a halálban. Süljen, pusztuljon a szemben. Lázas vagy te? Miket mondta szerintem? Nem lázas, házas. Ezt magam sem értem. Tőled káprázom fényes napvilág. Nézz, ahová kell, és szemed újra épp lesz. A sötétbe, inkább bennünk a édes. Édes? Testvéremet hívd én engem. Testvér, testvér. Ő, ugye? Nem, nem. Csak téged. Tényem jobb része te. Szívem, szíve. Szemem, fényes szemem. Testvéremet hívd, hogy a bókot nem engem. Légy hát te őt. Mert én rád gondolok. Szeretlek. Engedd, hogy mellette éljek. Nekem nincs asszonyom, neked se férjed. Add hát. Csit! Erről ne beszélj még. Most megkérdem nővérem véleményét.
pápa, trég vagy boros éppen? Láttad-e, hogy szikráit szerte szólva átlóban tartál szívemet a oldja? Előbb azt mondta, nincs hozzá között. Te fáj, hogy azért nincs már elnököm. Aztán esküdted, hogy itt idegen. Igaz eskü. És miért is vett? Szóltam érted. Tőlem kért szerelmet, én neked? És hogyan próbált szerelmet kapni tőled? Oly szépen, hogyha ügye tiszta, győzhet. Előbb arcomat dícsértem, majd beszédem. Oly szépen szóltam. Kérlek, tart ki szépen. Nem várok, ezt már nem lehet lenyelnem. Töltse kedvét, ha szívem, nem a nyelvem. A férjem vén, púpos, görcs, kacska, vak, rútarcú torz, formátlan szörnyalak. Kegyetlen, ostoba, bolond, komisz, tetében aljas lelkemet hamis. Miért félted hát, ha így utálatos? Kisír azért, ha elrész a gonosz. Csak legyen gonosz ő másnapő. De én rosszat mondom, jónak hiszem. A bibit sem ott sinam erre köl, bár szívja szám, áldást kér a szívem. Megváltoztatok én is így, amíg magamnál vagyok, hogy másképpen lássak. Nem tudom, nem hiszem. Megesküdni ugye nem vernék rá, hogy a szerelem osztrigává nem bűvájl engem is, de arra aztán megesküszem, hogy amíg osztrigává nem változtam, én ilyen bolond nem leszek. Egyik nő szép, de én tartom magam. A másik okos, de én tartom magam. A harmadik kerény, és én mégis tartom magam. Egyik sem válj le, míg minden válj, nem egyesül, egyenlőben. Gazdag legyen, az bizonyos. Okos, különben nem kell. Erényes, vagy nem csinálnak voltat. Szép, különben rá sem nézek. Nemes, vagy én mondok nemet, még ha angyal is. Szelíd, vagy ne jöjjek az elembe. Jó beszédű, kitűnő zenész. A haja legyen olyan színű, ami ennek Isten teremtette. Csodálom, hogy arra mindig beszél benedek úr is, senki sem figyel őre. Mindig kedves Gáns kisasszony, hát elég él. Megmondta Gáns, ugye méltó táplálékot talál, mint ön benedek úr. Az a közelében az udvariasság maga is Gáncsá fordul. Akkor az udvariasság köpönyek fordató. De annyi szent, hogy minden hölgy szerelmes belém kivéve ön. Bár nem vagyok én külszívű, mert őszintén szólva, én nem szeretek egyet sem. Milyen szerencséjük van a nőknek, hogy legalább nem zaklatja őket egy ilyen megáltalkodott szoknya. Hála Istennek egy húron pendülünk, az én szívem is ideg. Ha akután baljúra vakkant, azt is szívesebben hallgatom, mint hogy egy férfi esküdözik, hogy imád. Isten tartsa meg kisasszonyságodat ebben a felfogásában. Egyik másik úriember így legalább megmenekül az agyonkarnolt arc végzetéről. A karmonás nem te bírom, nagyjá. Hallak, ez az önéhez hasonlítom. Jó, jó, egy kitűnő papagáj domító. Jobb madárat lenni az ihnyában, mert mit vannak az önével. Bár a lovamon ilyen sebes és kitartó, mint az önnyára. És most menjen Isten hírével! Végeztem. Köszönöm.
ennyire? Mit akarsz? Hány óra, kérlek? Azt akarod tudni, hogy hány az óra? Itt az erdőben nincs egy se. Akkor igaz szeretős nincs az erdőben egy se, különben percenként egy sóha és óránként egy-egy nyögés, épp úgy jelezi az idő robba lábát, mint egy kerekő szervezet. Sokat nézek itt az erdőben egy fiatal ember, és azzal rongálja a csemeténket, hogy Júliát karcolja a kérgükbe, ódákat rakott a galagonyáinkra, és eléggé járkott a málnabokrokra. Csak találkoznám azzal az ábrán kupeccel, adnék neki néhány jó tanácsot, mert úgy látszik, naponta kileli a szerelmi hideg. Engem le ez a szerelmi hidegrázás. Mit tudsz ellene? Te rajtad semmi sincs a bácsi kárnyaleiből. Megtanított felismerni a szerelmes embert, és annyi szem, te nem vagy fogja a szerelem nápadikájának. Mik voltak jelenti? Sovány arc. A tiéd nem az. Ebben kerülő hangulat. A tiéd nem olyan. Kékkarikás, beesett szem. A tiéd nem az. Elhanyagolt szakáll, a tiéd nem olyan, bár ezt megbocsátom, mert ami szakállod neked van, az bizony a kisöcsét szőrállománya is lehetne. Aztán meg nem kéne a cipődnek befűzve lennie, a sapkának felszalogozva, az ujjasodnak megobolva lennie, és mindenhol, mintha a siralmas elhanyagoltság képét kéne mutatni a rajtad. Te azonban nem olyan ember vagy. Te egész előírásszerű vagy az öltözködésedben, mint aki saját magába szerelmes, nem más valakiben. Készebb leszel hinni, mint bevallani, hogy elviszi. Ez azok közé, a pontok közé tartozik, amelyekben a nők mindig rászedik a lelkismeretüket. De néhány kívül te aggatod a fákra verseket, amelyek úgy imádják Júliát. Júlia, fehér kezére esküszöm neked, fiatal barátom. Én vagyok az. Az a boldogtalan. És csak ugyanolyan szerelmes vagy, mint ahogy a rímeit mondják? Se rím, se észel nem mondhatja mennyire. A szerelem tiszta őrülete. Merem mondani, én kikúrálom jó tanácsot. Kikúráltál már valakit? Ki én? Egy fiút. És pedig a következőképpen. El kellett hitetnie magával, hogy én vagyok a kis szeret, akit imád, és elrendeltem, hogy minden nap udvaroljon nekem. Csak hogy én nem akarok legyógyulni, fiacskám. Megjógyítanálak, ha Júliának hívnál, és minden nap eljönnél a konyhomba, és udvarolnál nekem. No, amilyen igazán szeretek, vállalkozom rá. Hol az a konyhó? Kísérj el, megmutató. Útközben meg majd elmondom, te hol tanyázol az erdőben. Jössz? Boldog napot, jó. Vigyázz. Júliának kell szólítanod. Hétemre húgom, sosem kapsz férjet, ha ilyen csíklős nyelved lesz. Valóban, mert túl hamis vagy. Túl hamis, törzsös hamis. Ilyen módon hát megrögzítem Isten adományát, mert közmondás szerint, ha Isten éget túl, az adhatod az Isten. Ha a hamisnak tehát nem ad semmilyet. Azt hiszed, ha hamis vagy, semmilyen szarvat sem ad neked az Isten. Ha csak félretekül, s ezért az áldásáért reggel este tértenám a könyörgök neki, bizony Isten, el nem tudnék Isten, egy férjet sem a szakállas pofájával, inkább hány szörkácsában. Kaphatsz olyan férjet is, akinek nincs szakálla. Na, mit kezdek vele? Szoknyam, hogy mostan is megtegyem komolnám, nem. Amelyik szakálla van, az már nem ifjú. Amelyiknek nincs szakálla, az még nem férfi. Amelyik már nem ifjú, az aznak hozzám való. Amelyik pedig nem férfi, az én vagyok való. Ezért házfogom, hartámat. És megyek rá a pokolba. Ez szerint látom, hogy ész a nem, nem, csak a kapuig. Ott pedig elég az ördögig, hogy felszabad a terepfél, és azt kívja. Eredj a mennyországba, Beátice! Eredj a mennyországba! Itt nincs hely lányok számára. Akkor aztán fogva, hartámat. És várják vala az égbe Szent Péterhez. Ő aztán megmutatja, hol ülnek az agregények, és még a végén világ végezetedik. Tudom, látlak én még tényleg egyszer kérdel az oldaladon. Nem, amíg Isten más nem volna, gyúrja a férfiakat, mint földből. Hát nem megalázva a nőre nézve, hogy rajta egy darab telefogatodok, agyak uralkodni, hogy életére sátorodra vissza. Nem kell, mert tudod, Héro, az udvarlás
módisággal, ekkora szar, ilyen a megvágás falában, mint a kopogós, egyre jobban és jobban beleszédül az ember, míg a sírba nem fordul. Sok tárgyat, ami itt vár, nem terem. Nagyjá, dicsőrő lesz a szerelem. Temetius is, amíg nem látta őt, hogy szórta esküt, mint jégesőt. S alig sütött Hermia a fénye ki. Ha jég elolvadt, száporul neki. Azért hálája vágám, nagy áram vettem a féltés nagy árán. De látnom azt, ha majd a távozó üresen tér meg,
vagy szerelmes? Ha még egy terítve csak, soha szemem elébe kerül. Szép, Júlia. Csak egy órát késem majd végre, ez képest. Egy órás szószegés a szerelem. Aki egy percet ezred része hoz, és a perc ezred részének csak egy részét is megszegi, arról el lehet mondani, hogy kubidóvára melegetted, de hogy a szíven épp arról jót állok. Bocsáss meg, drága Júlia. Nem én. Ha még egyszer így becsapsz, soha szemem elé ne kerülj. Gyere. Udvarolj. Udvarolj, mert most ünnepi kedvemben vagyok, és talán meghallgatlak. Mit mondanál most nekem, ha az igazi, igazi Júliád volnék? Előbb megcsókolnának, és azután beszélnék. Kérlek, jobb volna, ha erről beszélnél, és aztán megfeneklenél, mert kifogtál a szóból, ott lenne még a lehetőség a csók. És ha a lány megtalálni? Csak könyörgésbe hajt vele, és megint tovább beszéltél. Nos, nem vagyok Júliád? Szeretlek annak, mert jól esik róla beszélnem. Nos, akkor ezennel az ő szemében kijelentem, hogy nem kell lesz. Akkor pedig én a magam személyében meghalok. Kérlek, bízd inkább a helyettesedre a meghalást. Ez a világ már csak nem 6000 éves, és még soha senki nem halt meg szerelmi ügyben magától. Időnként meghaltak emberek, és a kukacok meg is ették őket, de nem szerelem volt. Nem szeretném az én igazi Júliám is így gondolkodni. Köszönöm meg, ha ölni egy karakos lánc a homlokát. És mondd, miután megszerezted, meddig akarod megtartani Júliát? Mindörökké, és azon fedd egy napig. Mondd, hogy egy napig, és hagyd el a mindörökké. Nem, nem Rómeó a férfi, április, mikor udvarol, december, mikor házasodik, a lány május, amíg lány, de beborul az én koraszomja. De nincs olyan női szívvel jól lobogna, mint az én szerelmes szívem, és nincs női szívvel ezt kibírná, hisz mind állhatatlan. Mert jaj, az ő szerelmi kézlelés. Nem májat tép, csak ínyük háborúk, slázat, csömört, émelgést ígér. Nem értem iránt a vélhető szerelmét, ahhoz, mit én ma érzek. De én tudom. Mit tudsz te mond? Tudom, hogy férfit mind szeret a bűn. És a szív épp olyan, mint a miénk. Apámnak volt egy lány, és úgy imádott egy férfit, mint szívem imádott téged, talán, ha nő lennék. Most két órára elhagylak, Júlia. Jaj, drága szerelmem! Nem bírok megledni nélküle két órán át! De a herceget kell levédelnem, két óra múlva megint itt veszek veled. Van? Csak menj. Tudtam, hogy kibúvik a szögazságból. Eleget mondták a jó emberém, és én se vártam mást. Megejtett az a hízelkedő nyelvet. Egyel több elhagyott szerető, és most hát... Jöjj, halál! Azt mondta két órára? Kettőre, édes Júlia. Ha csak egy jobb távig megszeged az ígéretetet, vagy csak egy percen is később jössz a két órámnál, a legszószátjára piccegőnek, a legüresebb szívnek, a legméltatlanabbnak fogad tartani arra, akit Júliának is, egy szóval a legcégéresebbnek az árulók betyárkadából. Óvakodj hát, hogy megrújjanak, és tartsd meg, amit ígértél. Olyan szentül, mintha az én igazi Júliám volnál, és most Isten veled. Az öreg idő bírálja a naszvickóknak! Bírálja meg az idő! Adjő! Miért hagyálott, hogy gyengítenek? Lizander, tőlem, szerelem.
egy összeesküvő. Értem. Hárman összefogtatok, hogy velem így barátul bánjatok? Rossz helyen miatt, te hálátlan leány! Együtt! Ezekkel fúvod a követ, hogy mi csalétek úgy velembe csak! S te szétszakítnád régi szent figyünköt sértegetni férfiak hozzánk? Ez nem barátság, ez nem leányhoz illő, ezért nemünk is megró, nem csak én. Habár csak én érzem bántam ide. Nem vagyok egy tüzes beszélőben. Nem én gúnyolok, úgy látszik, te engem. Hát nem te kiszteted gúnyba rám, Lizandert, a szemes arcom dicsérje? Demetrius, a másik kedvesed, ki az imént még lábbal rúgdosaj, nimfa, égi, istennő, remekével ruházzon. Miért beszél ilyet, ha gyűlöl engem? S miért, hogy Lizander tagadja lángját, melyek ebbe dúst irántad, s nekem színlesz szerelme, ha nem te kisztét, ha tudtodra nincs? Ó, jaj. Te szemfényvesztő, te virágom. Szerelem tornolyát te. Azért jövő, hogy ilyen elok, kedvesem, szép. Szép, szép, bizony szép. Hát nincs benned egy csöp leány szemérem, vagy tartózkodás. Nem nyugszol, amíg gyöngéd nyelvem, s ki nem tud ellened? Te bász, te bár, te... Bám! Dehogy, most értem a Bibét. Ő termetünket hasonlított egymásra össze, hogy ő lám, mi magas, üljél vele a szép szárny elég személy, még végre győzött nyúlva a termete. Azért nem élhet így nagyot szemében, mert én így tölte, így kicsiny vagyok. Milyen kicsiny, he? Te festett karó, he? Kicsiny, he? Csak te vagy kicsiny karó, felejtj a szemet! Ne hagyjál! Sosem voltam hamis. Szimóni nélkül semmi hallatok. Igazi lány vagyok a nyálaságban. Ne hagyjátok rám ülni meg üssön. S ne gondoljátok, hogy mivel kisebb. Bírok vele. Kisebb. Talán meg. Köves hang. Kövesselek. Lépést tartok vele. Kezdek szíválni gyorsabb, mint ennyi. Felállva hozzá szív elérve szív. Elmegy. Ölpe jó szem. Te alacsony egy kicsi. Eltűnik meg, hogy így csúcsát veszem. Bocsássuk magam. Senkit sem szeretek úgy, mint önt. Hát, nem különös. Nem különös, mint nem tudom mi. Én is úgy mondhatnám, hogy szeretem ön, de ne higgyen nekem. Pedig nem hazudok. Nem vallok semmit, és nem tagadok semmit. Kazimir Beatrice, te szeretsz engem. Ne esküdjön rá, hanem egyenek. Előbb megesküszöm rá, hogy szeretsz, aztán aki azt mondja, hogy nem szeretlek, azzal megétetem. Nem ilyen meginkább a saját szavát. Semmiféle elképzelhető szószal. Esküszöm, hogy szeretlek. Bocsása meg... Milyen bűnöd, édes Beatrice? Jó, hogy ez honba vág. Már én is éppen kaptam, hogy szeretem önt. Kedves ezt egész szívetel. Szeretlek annyira egész szívemmel, hogy szinte
Parancs, hogy bármit, hogy megtegyem érted. Szóval egy tüstény nővénc barát.
szokás, hogy a hősnő mondja az epilógust, de ez se rosszabb, mint mikor a hős mondja a prológust. Ha igaz, hogy jogorrat nem kell cégér, akkor az is igaz, hogy jódorabnak nem kell utószó. A jó bor mindazonáltal megszokta kapni a maga jó cégérét, és a jó darabot csak emeli a jó epilógus. Most milyen csapdába keveredtem én, aki sem jó epilógus nem vagyok, sem a lelketekbe nem tudtam behízeletni magamat a játék jóságával. Nincs más dolgom, mint megbűvölni benneteket. Kezdem a nőkön. A férfiak iránti szerelmetekért lelketekre kötöm, ó asszonyok! Hogy szeressétek ebből a darabból mindazt, ami csak tetszik nektek. És a nők iránti szerelmetekért, ahogy a mosolytokból látom, elég ötök sem gyűlölj őket, lelketekre kötöm, ó férfiak! Hogy legyen közös örömötök a játék az asszonyokkal. Ha nő volnék, csókot kapna tőle minden ikőtök, akinek tetszik a szakálla, és jó az arca, és tiszta a lehelete. És biztosra veszem, hogy akinek tetszik a szakálla, és jó az arca, és tiszta a lehelete, az most, hogy a szíves köszöntő után meghajlok, énekel is mindenki.